A bírósági rendszerrel szemben az volna a keményen dolgozó kisember elvárása, hogy a törvénybe írt erkölcsi és társadalmi normák alapján éppeszű időn belül egy méltányos ítélet vagy valami megoldás szülessen, ami elfogulatlan, vagyis nem függ a felek vallásától, bőrszínétől, pártállásától, vagy épp egy adott pártban betöltött szerepétől. Ha pedig valamelyik fél úgy gondolja, hogy a bíróságnak nem volt igaza, ami előfordulhat, hát ott is emberek dolgoznak, akkor legyen jogorvoslati lehetőség. Na ez a rendszer ma Magyarországon több sebből is vérzik. Az első seb a törvényekbe írt társadalmi normáknál jelentkezik. A Covid előtt a törvények úgy készültek, hogy mondjuk egy álmoskás szombat reggel a miniszterelnök úr kitalált valamit, a hétvégén valaki jogi bikfa nyelven megfogalmazta, bevarták egy salátatörvénybe a többi hasonló ötlet közé, kedden már egyéni beadványként a parlament előtt volt, na azért kellett egyéni beadvány, mert akkor nem megy a bizottságok elé, és elég, ha a 135 gombnyomogató megszavazza. Hát és ők megszavazták, bármiről volt is szó. Aztán szerdán aláírta a Nemzet aktuális golyóstolla, de ő úgyis csak max az alkotmánybírósághoz küldhetné, akik vissza a parlamenthez, szóval ezzel nem húzták az időt, csütörtökön már megjelent a közlönyben, pénteken már hatályos is volt. Társadalmi egyeztetés már ekkor se volt, max az érintettek kaptak 20 percet bólogatni. De ez már a múlt. A veszélyek korában már ez a tempó is lassú, ezért folyamatos a vészhelyzet és rendeleti kormányzás van. A rendeleti kormányzás teljhatalmat biztosít a kormány számára. Az alkotmánybíróságon kívül bárkit és bármit korlátozhatnak, és kb. A kínzáson és az embertelen bánásmódon kívül bármit megtehetnek veled is. Olyanokat is, ami normál körülmények között nem lenne lehetséges. És ez az állapot addig tart, amíg a kormány meg nem szünteti. Hát és a kormány jól láthatóan nem tervezi megszüntetni. Második seb, az elfogulatlanság. Ha egy kisember találkozik az igazságszolgáltatással, akkor egy ügyvéd segítségét veszi igénybe, aki jó pénzért képviseli őt a bíróságon. Ha a másik fél egy cég vagy egy másik kisember, akkor a bíróság előtt két ügyvéd csatázik, de ha valaki nem jó szántából megy a bíróságra, hanem viszik, mert összetűzésbe került a törvénnyel, akkor a másik oldalon egy ügyész képviseli ellene a vádat. Sőt, az úgynevezett nyomozati szakaszban ez az ügyész irányítja a nyomozást, és a végén ő dönti el, hogy lesz-e vádemelés, vagy megszünteti az eljárást. Szóval az ügyészség kezében komoly lehetőségek vannak, és hát mit tesz Isten? Ennek a szervezetnek a vezetője, Orbán bizalmasa, Polt Péter, főügyész úr, elvtárs, illetve most éppen az egyik klónja. Megvan, hogy ez mit jelent? Az, hogy a kormány számára kellemetlen ügyekben nem is indul eljárás. Legtöbbször nem is nyomoznak, és nyomozás hiányában ejtik az ügyet sok év múlva. Ha neked van egy ügyed, te az ügyvédedhez rohangálsz, hogy védjen meg. Orbánék meg rögtön a főügyészhez. Így történt, hogy máig nem sikerült kideríteni, hogy ki az a Tóni meg Barbara a Völner-Sadl ügyben. Nyomozás hiányában felderítetlen maradt ez a rejtély, mert ugye Polt Péter spanyol neve elsikál. Vagy ott van a Kaleta ügye, aki külföldön bukott le a gyermekpornóval, pár napi fizetésének megfelelő büntetéssel megúszta. És ha bírjátok még, akkor nézzük meg a harmadik sebet. Ahogy leuralták a bírósági rendszert. Kezdték az alkotmánybírósággal. A NER előtt konszenzussal jelölték a parlamenti pártok az alkotmánybírókat. Ezt egy tolvonással megszüntették. Ma már csak kormánypárti alkotmánybírók léteznek. De nekik ez sem volt elég. Korlátozták a testület mozgásterét is. Például nem lehet véleményük a költségvetéssel kapcsolatban. Alkotmánybíróság bedarálva. Valószínűleg itt még volt valami hiányosság, mert nemrég átrakták ide a Poltot elsikálni, a szügyészségen meg már ugye Padavánja suvickol.
Ezt csak a teljesség kedvéért jegyeztem meg. Sorban következett a legfelsőbb bíró, Baka András, jogtudós, főiskolai tanár, igazi szaktekintély, aki végigjárta a szamárlétrát, és 2009-től volt a legfelsőbb bíróság elnöke. Egy dolgot nem tudott, lojálisnak lenni a Fideszhez, és falazni a gengszterségekhez. Ezért 2011-ben eltávolították olyan módon, amiről 16-ban az Emberi Jogok Európai Bírósága másodfokon is megállapította, hogy jogellenes volt. De legalább a legfelsőbb bíróság is be lett darálva. Következett Szájer József felesége, Handó Tünde, az Országos Bírói Hivatal OBH elnöki székében, aki egy személyben gyakorolhatta az összes kinevezési, áthelyezési, leváltási és irányítási jogkört. Na, a jogkörével visszaélve 213 bírót kirúgott, a bíróság később a kirúgottaknak adott igazat, de azok, akiket Szájerné bírósági előélet nélkül kinevezett a helyükre, hát azok azért a helyükön maradtak, szóval bíróságok nagy részt bedarálva. Következett a kúria, melynek az lett a feladata, hogy a jogalkalmazás mindenhol egységesen legyen leuralva. Ezért ide kinevezték Polt Péter helyettesét, tanítványát, aki korábban nem is folytatott bírói tevékenységet, ha a nyalást nem számítjuk annak. A kinevezéséhez törvényt kellett módosítani, mert itt a cél szentesíti a törvények személyre szabását is. Kúria bedarálva. A Móriczka ábrámon szépen bejelöltem, hogy mely területek vannak fideszes irányítás alatt. Lényegileg már csak az alsóbb bírói szinteken igaz, hogy független szakemberek dolgoznak. Ezt hagytam zölden. Ezt az alsó szintet is csak azért hagyták, mert egy bíró nem nyomozhat és nem nyomoztathat. Csak arról dönthet, amiben megtörtént a vádemelés, és csak azt veheti figyelembe, amit elé terjesztenek. Például hiába szúrja ki a szemét, hogy a kormányzati tájékoztató kampányok törvénytelen módon Fidesz propagandát terjesztenek, max annyit tehet, hogy magánemberként feljelentést tesz, amit az ügyészség ugyanúgy lesöpör, mint ha te vagy én tetted volna. Kedvenc fideszes törvénymódosításom, hogy néhány évvel ezelőttig a bíró és a többi hivatalos személy köteles volt a hivatali hatáskörében tudomására jutott bűncselekményt feljelenteni. De egyszer, egy álmoskás szombat reggel, a miniszterelnök úr rájött, hogy ez hülyeség, és kivették a BTK-ból. Visszatérve az ítélkezéshez. Hétköznapi esetekben lassú, de aránylag korrekt elbánásban részesülhetsz, ha csak nincs valami politikai szál, mert akkor kegyetlenül elbánnak veled. De ha valami csoda folytán mégis nyersz első fokon, akkor majd elkaszálnak másodfokon. És itt jön a negyedik seb, a valódi jogorvoslat hiánya, ami ott kezdődik, hogy nincs jogorvoslati lehetőség se bizonyos esetekben. Ilyen például, amikor a bajszos megbüntet egy képviselőt a parlamentben sok millió forintra, vagy amikor az ügyészség megszüntet egy nyomozást, de ilyenek a kiemelt beruházásokkal kapcsolatos döntések, a pártok ázbüntetése és az egész rendeleti kormányzás is. Normál körülmények között persze a jogorvoslati lehetőség amúgy létezik, ha valaki nem ért egyet a bíróság döntésével, fellebbezhet az eggyel magasabb szinthez, akit a kúria is elkaszál, az még mindig fordulhat a Strasbourgi Emberi Jogok Európai Bíróságához. Például itt kapott némi elégtételt Iványi Gábor egyháza a magyar állammal szemben. De ezt az ítéletet a magyar állam máig nem hajtotta végre, és senki se veheti elő őket érte. Strasbourgot kivéve az egész miskulanciáért a gazdaságügyi miniszter felel, aki nemrég még az a Varga Judit volt, aki semmit sem tudott arról, hogy a helyettesét megkente a végrehajtói maffia, aki a férje szerint nem emelt szót, ha valami törvénytelent kellett volna aláírnia, hanem hagyta, hogy azokat más írja alá, Pegazus ügy például. Végül aztán gyalogáldozat lett, hogy nehogy a kegyelmi botrány tovább gyűrűzzön, mert hát ő jegyezte ellen egy pedofil támogató elnöki kegyelmét, amit máig se tudjuk, ki járt ki egyáltalán.
Az adóügyekben a NAV nyomozhat, de a NAV vezetésének is a Fidesz dirigál. Van ott egy lista, hogy ki után tilos nyomozni. A jó elvtársak jutalma a büntethetetlenség. Amíg a listán vagy, mindent lehet, de ha levesznek, vége a dalnak. Szóval ezért a listán lévők töke is fogva vagyon. Az 5. seb az alkotmány, illetve a hiánya, hogy ez a tehén-lepény szilárdságú alaptörvény van helyette. Egy igazi alkotmánynak a nemzet közös minimumát kéne tükröznie, amit egy baloldali és egy jobboldali polgár is magáénak érezhet. Ez teremtené meg egy rendszer legitimitását. És egy igazi alkotmány korlátozza is a hatalmat. Védi az egyén és a kisebbség jogait a többséggel szemben, stabil keretet ad, garantálja a fékek és ellensúlyok működését, segít elkerülni a többség diktatúráját, bla bla bla. Orbán ezt egy 2 pontból álló alaptörvényre akarta lecserélni. Első pont, Viktornak mindig igaza van. Második pont, ha Viktornak még sincs igaza, akkor az első pont lép érvénybe. Na, ezt sikerült Szájer Józsinak egy kicsit túlbővítenie, na és ezért kellett már 15-ször módosítani. Még a nevét is megváltoztatták, és majd pártideológiáját tükrözi, nem egy nemzetét. A jogrendszer problémáit azért meséltem ennyire részletesen, mert majdnem minden visszavezethető ide. Semminek nincs következménye, mert itt minden őket védi. Ha azt gondolják, jó lesz nekik, törvénybe foglalják. A joghézagokat csak akkor javítják, ha már nem kedvez nekik. Nálam okosabbak azt szokták mondani, hogy a jog a hatalom szolgáló leánya.